Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Szeretnénk visszatérni egy pár alkalommal korábbi beszélgetésünkhöz Dékány Donáttal. Akkor beszéltünk először a Digitaltech Edik tevékenységéről, ahová térítésmentes képzésekért, tanácsadásért lehet fordulni a digitalizáció számos területén, az üzletfejlesztéstől a blokkláncon és fintech megoldásokon át a kiberbiztonságig. Végre! A mai adásban pontosan erről lesz szó, mit kínál a Digitaltech Edik a kiberbiztonság terén, és hogy látják ők ezt a témát, amire itt a Digit Podcastban ettől függetlenül mi különös érzékenységgel tekintünk az alapításunktól fogva. Vendégünk a stúdióban a Digitaltech Edik kiberbiztonsági szakértője, dr. Bicók Gergely, aki egyúttal a BME Crisis Lab kutatódocense is. Köszöntünk a stúdióban. Sziasztok, én is köszöntöm a nézőket. Köszi, hogy eljöttél. Gergely, mielőtt a témára térnénk, kérlek, mondd el a bemutatásod kapcsán a hallgatóknak, hogy mi az a Crisis Lab, és miért nem Crisis Lab-nek ejtjük, ahogy én először próbálkoztam tévesen, és hogy kapcsolódik a Digitaltech Edik munkájához. Rendben, szóval a Crisis Lab az egy egyetemi kutató-oktató laboratórium, ugye a Műszaki Egyetemnek a villamosmérnöki és informatikai karán, azon belül pedig a hálózati rendszerek és szolgáltatások, vagy nemes egyszerűséggel HIT tanszéken működik. Nem is tudom, nagyjából 12-en vagyunk éppen, doktoranduszokkal együtt, és amiért mondjuk mi felelünk az egyetemen, az a teljes kiberbiztonsági oktatási portfólió, és nyilván ezzel kapcsolatban végzünk kutatásokat is, benne vagyunk európai és nemzeti projektekben, és hát úgy elég sok műszaki területen elhelyezkedő kiberbiztonsági szakember az valószínűleg a laborban végzett itt Magyarországon. A labort dr. Buttyán Levente vezeti, őt szokták ismerni eléggé az országban, meg nemzetközileg is, és talán annyi specialitásunk van, hogy elég sok embernek van külföldi tapasztalata a laborban, ami Magyarországon annyira nem általános az egyetemi berkeken belül, és ezért egy kicsit ilyen globálisabb rálátással próbálunk dolgozni, mind oktatás, mind kutatás terén. És hogy kapcsolódtok a Digitaltech Edikhez? Igen, tehát a Digitaltech Ediknek az egyik lába, ha lehet ezt így mondani, az a kiberbiztonság, és hát azt hiszem, hogy már a projekt előkészítési fázisában mi kaptuk azt a szerepet, hogy a kiberbiztonsággal kapcsolatos ötleteket, feladatokat megfogalmazzuk, és nagyon sok kurzust a mi munkatársaink tartanak, ettől részt veszünk a tanácsadási lehetőségben is. Milyen típusú kurzusokat tartotok? Tehát amikor azt mondjuk, hogy kiberbiztonság, most a csapból is az folyik, hogy NIS 2 meg DORA, ugye? Tehát, hogy és mindegyiknek van egy közös keresztmetszete, ugye a kiberbiztonság, tehát kockázatelemzés. De hogy általában azt veszem észre, hogy ahova megyek, mindenhol most egy picit úgy tekintenek erre, mint a GDPR-ra annak idején. Hogy hát majd úgyse lesz ebből semmi, meg hogy hát nem kell ezzel ennyire komolyan foglalkozni, miközben a felügyelet, akivel megbeszélünk, hát egyrészt van egy határidő, aminek a határidejét mindenféleképpen javaslom, hogy ezt vegyük komolyan. Tehát akihez tartozik, az legyen szíves lejelenteni saját magát, mint cég. De hogy ezek a határidők, és ennek az oktatása, vagy a felkészítéséről, hogy tudnál egy picit ilyen átfogóbban beszélni, hogy mit jelent ez, hogy oktatás, meg kiberbiztonság? Ugye ezek a szabályzások nem az a kérdés, hogy jók vagy rosszak, hanem egyértelműen szükségesek. Tehát ez egy olyan minimum, az ezeknek való megfelelés egy olyan minimumot tud nyújtani, ami mindenképpen a hosszú távú biztonságosság, a cégek biztonságos működése, az emberek adatainak biztonságos tárolása és feldolgozása miatt ez szükséges. És olyan
olyan gazdasági ösztönzőket hoznak létre, szépen mondva, ami valójában a büntetés eszközével jön létre. Igen. Tehát ez a répa és bot, vagy nem tudom, hogy mondják ezt magyarul, carrot and stick módszernek a bot része. Hogyha nem felelünk meg, a cégek nem felelnek meg ezeknek az elvárásoknak, vagy követelményeknek, akkor ugye büntetést kell fizetniük. És ez nagyon fontos, mert a kiberbiztonságban, ahogy egyébként az adatvédelemben korábban is, ezek az ösztönzők különben nincsenek jelen. Tehát, hogyha veszünk mondjuk egy szoftverfejlesztő céget, általában az ICT piacoknak a tulajdonságai miatt az az érdekük, ha minél gyorsabban lefejlesztenek egy új szoftvert, vagy egy feature-t ebbe a szoftverbe, és minél hamarabb a piacra dobják, ugyanis, hogyha késnek, akkor lehet, hogy valaki más lefejleszti, és akkor ugrott ez a piaci szegmens általában elmegy az első felé. És ezért például az ilyen nem funkcionális dolgok, mint biztonság, az eléggé háttérbe szokott kerülni, ha csak nem pont egy biztonsági szoftverről van szó, nyilván az egy különleges eset. De éppen ezért nincsenek olyan gazdasági ösztönzők, amik azt biztosítanák, hogy igenis törődjünk a biztonsággal, mint szoftverfejlesztők, mint rendszertervezők, stb. És ezt nagyon nehéz, talán lehetetlen megfelelő szabályzás nélkül promotálni. Úgyhogy ezek szerintem szükségesek. A DORA, a NIS2, vagy éppen ez a CRA, vagy CRA, ami aztán talán 2025-ben élesedik, ezek mind ugyanarra mutatnak, hogy legyen egy megfelelően megalapozott, ugye kockázatmenedzsmentre alapozott struktúrált biztonsági hozzáállása a különböző cégeknek, vagy termékfejlesztőknek, vagy ugye a DORA esetében a pénzügyi szektorban szereplő bankoknak, vagy biztosító társaságoknak, stb., hogy az úgynevezett ugye best practice-eket, legjobb gyakorlatokat valójában implementálják. Ehhez ad ez egy keretet. Hogyha megengeditek, akkor még egy ugye, kiegészítő kérdés. Tehát, ugye, alapjában véve a compliance-ről beszélünk. Ugye? Tehát egy picit azért ez benne van, aminek a biztonsági lába. A jogi megfelelésről. A jogi megfelelés. Ja, elnézést. Igen, Laci, de köszönöm szépen, hogy most behoztuk de végre a magyarra fordítsuk a vonalat. Éppen meg akartam dicsérni vendégünket, hogy lelkesen fordítja magyarra az angol kifejezéseket, minden külön felszólítás nélkül. Bár explicit módon, de igen, igyekszem. Tehát a jogi megfelelés egyébként egyre nagyobb hangsúlyt kap az összes működésben és folyamatban, Laci kedvenc szavában, tehát hogy a folyamat alapú működéshez azért ez a megfelelés, ez feltétlenül szükséges. Akkor, amikor egy háború tör ki, ugye ott a beszállítói értéklánc is sérül, tehát ennek a beszállítói értékláncnak idáig az ISO minőségben, most ISO 27000 maradjunk ennél, volt létjogosultsága. Akkor, amikor meg NIS2-ről beszélünk, akkor pedig ugye 1-es, 2-es és 3-as osztályokba soroljuk magát a rendszerelemeket. Mennyire látod kritikusnak azt, hogy a magyar kis- és középvállalkozások nem feltétlenül értik a kiberbiztonságnak a lényegét? Ami alatt én azt értem, hogy van nekünk a Google Drive-unk, a Gmailünk, és mondjuk egy jó naptárunk, ami szintén egy Gmail-es alkalmazáshoz kiegészítő. Mit gondolsz erről? Igen, ez jó, hogy mondtátok a compliance, vagy jogi megfelelés. Így van. Jogi megfelelés fogalmát. Ugye ez egyfelől fontos, másfelől nem elég. Tehát arra a kérdésre válaszolva, hogy egyes, nem tudom, sarkipékség, vagy mini szoftverfejlesztő cég, vagy bármilyen más kis vállalkozás, vagy esetleg középvállalkozás azt gondolja, hogy ez az úgynevezett, és most nagyon csúnya angol kifejezést fogok mondani, checkbox compliance, tehát amikor csak végigpipálom a felszállási lista, tudod, a repülőgépeken. Igen, megvan mindenki, és a többi, akkor biztos jó lesz. Repülős példával élve ez mondjuk a viharba kerülést nem tudja kivenni a lehetséges forgatókönyvek közül. Ezért van egy veszélye ezeknek a szabályzásoknak az, hogy ugye csak ez a pipakultúra fog továbbra is tovább terjedni, egyébként csak úgy, mint a GDPR kapcsán. A valódi célja ezeknek nem, mármint a valódi értelme ezeknek nem a checkboxok pipálgatása, hanem az, hogy tényleg adjon egy olyan keretet, amin belül a már létező legjobb gyakorlatokat
tudják implementálni ezek a cégek, feltéve, hogy felismerik ennek szükségességét. Itt nagyon fontos kiemelni, hogy gyakorlatilag tengernyi best practice létezik, mindenre vannak standard megoldások, és a cégek nagy része mégsem használja ezeket, pedig ugye nem kell semmit kitalálni, tehát nem kutatóként kell működni, hogy most akkor kitaláljam, hogy kell titkosítani mondjuk valamilyen adatot, hiszen erre rengeteg standard szabvány, standard könyvtár, bármilyen programozási nyelven rendelkezésre áll, vagy akár különböző ilyen tervezési minták, ami alapján érdemes rendszereket védeni, vagy fejleszteni, vagy tervezni. És talán az lenne a legjobb hozadéka ezeknek a megfelelőség alapú szabályzásoknak, hogyha ez a fajta biztonsági kultúra, fejlődés jönne létre ezek által. De van egy veszély a checkbox compliance felé való elmozdulásra. Én szerintem ez egy nagyon erősen kulturális kérdés is, ez a biztonságtudatosság. Hogyha csak egy autós példát nézünk, én nem tudom, hány olyan esettel találkoztatok, hogy az autóba be van kapcsolva a biztonsági öv valakinek a háta mögött. Csak azért, hogy ne sípoljon az autó. Mert hogy ő úgy érzi, hogy biztonságban van enélkül is, vagy éppen úgy érzi, hogy inkább egy kicsit merészebben, kockázatosabban szeretne élni. Vagy egész egyszerűen nem látja annak a kockázatnak a bekövetkezése esetén a hatását, hogyha mondjuk akár csak 50-nel neki megy valaminek, és nincs bekötve. Tehát ugye ugyanez igaz a kiberbiztonságban is, hogy ha nem látom azt, hogy mekkora hatással lesz, hogyha nem érem el az összes levelemet, vagy hogyha mondjuk föltörték a rendszeremet, és elutalták a számlámról a pénzt valahová máshol, stb. Tehát, hogyha nem tudom, hogy mit kockáztatok, akkor valószínűleg könnyebben kockáztatom ugyanezt. És másfelől meg, hogyha kialakul mondjuk az a kultúra, nem kis részben egy szabályozói nyomásra, hogy ezzel foglalkozni kéne, és akkor felelősebben kéne vezetni ezt a céget. Hozzáteszem, tehát azért a legtöbb mai magyarországi cégvezetőnk, mondjuk így a tulajdonos cégvezetőkre gondolunk, akkor kezdte a cégét összerakni, amikor még internet sem nagyon volt, nemhogy Google. Tehát, hogy ösztönösen nem ebben nőttek föl szerintem. Tehát az a kultúra, az most alakul valahol. Itt talán csak azt húznám alá, hogy vannak országok, ahol gyorsabban alakul. Tehát az internet nagyjából egyformán terjed, viszonylag gyorsan elterjedt a világban, nagyjából egyszerre indultunk ezen a pályán így 200 országban, csak van, ahol egy kicsit több cégnek van weblapja, több cég használ felhőszolgáltatást, és így tovább. És akkor, ha visszakanyarodunk itt a ti tapasztalatotokra itt a Digital Tech Edikben, ugye én azt szoktam mindig felhozni, hogy most már évek óta az Allianz barométerben, ami egy ilyen kockázat felmérő kutatása cégvezetők körében világszerte, tényleg évek óta a legelső kockázat, a legnagyobbnak ítélt kockázat, az a kiberbiztonsággal kapcsolatos problémákra vonatkozik. Tehát még megelőzi a szállítási láncban, vagy ellátási láncban történő zavart, megelőzi a háborús kockázatok értékelését, tehát a cégvezetők ezt tartják a legnagyobb problémának. Azok a cégvezetők, akiket az Allianz világszerte megkérdez, de valahogy én azt nem tudom évek óta hova tenni, hogy a magyar cégvezetőknél nem ugyanezt látom, hogy ezt tennék az első helyre. Mert nincs szóval, is így. Igen. Hogy van ez nálatok, hogy ti most igazából szemléletet formáltok azzal, hogy a kiberbiztonság egyik ennek a 4-5 jelszónak az edikben, vagy fordítva egy tök friss piaci igényt meglátod, most van igazán feljövőben az, hogy ez a biztonság, tudatosság népszerűvé válik, vagy gyakoribbá válik. Valószínűleg mind a kettő valamennyire, de az első talán fontosabb, tehát a kiberbiztonsági kultúrának a kialakítása. Itt nagyon érdekes dolgokat mondtál, és hagyj reflektáljak erre, tehát fontos megkülönböztetni kétfajta biztonsági hozzáállást két szinten. Egyrészt az egyén szintjén, másrészt a szervezet szintjén, egy cég szintjén. Ugye ezek a szabályzások, ezek nyilván a cégeket, vagy esetleg a cégek által fejlesztett termékeket érintik. Ugyanakkor az nagyon fontos, hogy egy cégnek kiberbiztonsági szempontból racionálisan kell viselkednie, és erre minden eszköz adott. A szabályzás, a best practice-ek, a különböző olyan metodológiák, amiket lehet használni arra, hogy hogyan kell kockázatot elemezni mondjuk egy cégben, ezek mind adottak. A szervezetnek a kiberbiztonsági hozzáállása az nem függhet attól, hogy mondjuk a vezetőjét nem érdekli a vezetője, mondjuk személyesen nem hisz abban, hogy őket mondjuk meg fogják támadni.
Ez az egyik dolog, racionálisan kell viselkednünk, és ennek az egyetlen módja az, hogy kockázat alapúan állnak hozzá ehhez. Az egyének szintjén, akár a vezetők, akár a munkavállalók, akár a beszállítók, stb. Szintjén, ott természetesen vannak ezek az úgynevezett cognitive biasek, amik az ember agyában ugye megvannak, hogy csak csökkentett racionalitással tudunk működni, mert egyszerűsíteni kell, nem lehet mindennel törődni, ezt az ember mindennapi tevékenysége során pontosan látja. És ott igenis figyelembe kell venni pont azért a szervezet szintjén azt, hogy az embereket lehet, hogy nem érdekli az, hogy 2 hetente lecseréljék a jelszavukat, vagy az, hogy ne írják fel egy cetlire, vagy az, hogy hazavigye a céges laptopot, és mondjuk a gyereke azon játszon. Tehát ezeket nem lehet figyelmen kívül hagyni, de ezt szervezet szintjén kezelni kell. És egy megfelelő biztonsági policy az ezeket kezeli. Az eddigben az oktatási modulok, ugye viszonylag sok oktatási modulunk van, most nem tudom, hogy pontosan mennyi, de 10-es nagyságrendben. Ezek egy ilyen 4 órás blokkokra vannak osztva, azért, mert ez az a kiméret, ami alatt már be lehet menni részletekben is, de mégsem annyira sok, hogy mondjuk ugye figyelembe kell venni azt is, hogy az emberek hogy érnek rá. Tehát mondjuk egy vállalatvezető nyilván nem örül, hogyha 4 napra elveszti valamelyik alkalmazottat, aki éppen nem tudom én mit hackkel a mi laborunkban. Akkor ezek alkalmazotti képzések alapvetően? Milyen pozíciókra igen, tehát vannak különböző kurzusaink, tehát például a bevezetés a kiberbiztonságba, vagy a kockázatmenedzsment szabályzásokról vagy szabályzásokról szóló képzés, ezek nyilván főleg a vezetői vagy menedzser szintet célozzák, bár pont a bevezetés az valószínűleg mindenkinek hasznos, akinek nincsen egy átfogó képe a kiberbiztonságról. Aztán vannak olyan kurzusaink, amik inkább az adatvédelmet, privacy célozzák. Itt nyilván mondjuk egy adatvédelmi felelős, vagy szintén valamilyen magasabb menedzseri poszton lévő ember lehet az, akit ez érdekel. És aztán vannak teljesen technikai képzéseink, tűzfalak beállítása, VPN-nek konfigurálása, Wi-Fi biztonság, szoftverbiztonság, ugye az viszont szoftverfejlesztőket céloz inkább, webes biztonság, és akkor például az adatvédelemmel kapcsolatosan is van technikai kurzus, ami mondjuk az újraazonosítási lehetőségekről, vagy anonimizációról, ilyesmiről szól, amiben van valamennyi matematika is, hiszen annélkül ez nem működik. A mi hallgatóink között a cégvezetők mellett nagyon sok az üzletfejlesztéssel, akár termékfejlesztéssel foglalkozó ember. Nekik szerinted a bevezetésen kívül melyik lehet az, ami még releváns? Mindenképpen a kockázat elemzés kurzus, és ami egyben tartalmaz egyébként a szabályzásokat és ajánlásokat is, az egy olyan, amit szerintem mindenkinek érdemes, aki szervezeti szinten felelős valamilyen funkcióért. Ugyanis ez a kockázat alapú gondolkozás az, ami lehetővé teszi azt, hogy az embernek a fejében létrejöjjön egy valós kép az IT-biztonságnak a helyéről. Ez olyan jó, hogy egyszer nem mi mondjuk. Végre nem mi mondjuk, igen. Állandóan minden adásban mindig elmondom, hogy kockázattal arányos védekezés. Mert hogy fent kell tartani. Tehát, hogy ugye nem az a nehéz ebben az IT meg kiberbiztonságban, hanem az, hogy a világ változik, a vásárlói szokások változnak, emiatt a cégnek vagy szoftver, vagy szolgáltatás fejlesztésbe kell kezdeni, és ugye ennek a másik oldala a szolgáltatás menedzsment és a hozzátartozó működés, ami viszont nem mehet máshogy, mint hogy kockázattal arányosan próbálok meg védekezni. Ugye nagyon érdekes volt, itt most volt egy konferencia kifejezetten a security-vel kapcsolatban nemrég. Úgy általában az IT-biztonságról? Hát az egész IT-biztonsági szakma ott volt a Puskás arénában, és hogy ennek a konferenciának azért egy nagyon jó mondani valója volt az, hogy van élet a NIS 2 előtt és után. Mert hogy akkor, amikor én kockázatkezelést vagy kockázati tényezőket veszek sorba, abban a pillanatban azért nagyjából fogom tudni, hogy a költségeket hogyan állítsam be. Mert hogy a kockázatokkal lesz arányos az a költség, amit egyébként, hogyha közgazdasági nyelven próbálnám meg megfogalmazni, az a jó, hogyha fix költséget fogom tudni jól számolni, nem pedig a változót, már pedig ezeknek a licenszköltségeknek van díja, és egy kockázattal arányos védekezésben az IT minden évben ugyanazt a költséget el fogja költeni, mert hogy egyébként azt a védelmi szoftvert, tök mindegy, hogy hívják meg, hogy vásárolja.
miért én máshogy látom ezt a NIS2-t? Én a NIS2-t ezt úgy látom, hogy egyébként egy korábbi működésre kialakított szabályozási keretrendszerhez most adtak egy határidőt, amiben megvizsgálhatom a cégemnek azt a működési környezetét, amiben ezt a védekezést be tudom lőni jól, és tudok neki különböző méreteket adni, 1-es, 2-es, 3-ast. Most ezek számok, amik egyébként a kritikus üzemeltetést fogják tudni jól hozzá párosítani. Viszont legalább saját magamnak van egy kockázati mátrixom, hogy a tanulást kell a dolgozóim felé, vagy a technológiát az IT-nak, illetve hogyha bejön az IT főnököm, akkor ne szavazzam le, hogyha esetleg memóriát szeretne bővíteni a szerverében. Nagyon fontos, igen. És ennek a gondolatkörnek még van-e valami olyan kiegészítése, amit kiemelnél? Hát igen, az egyik itt kapcsolódva az utolsó mondatra, amit mondtál, tehát az, hogy egy informatikai vezető, vagy akár egy információbiztonsági vezető, hogyha akkor a cégről beszélünk, hogy ugye, vagy akár a NIS2 miatt van ilyen NIS2 miatt IBF-et is kell. Igen. Tehát az információbiztonsági felelős, ez kivételesen egy magyar rövidítése volt az Olinak. Újat találtam, újat tanultam, de igen. Tehát ugye kell, hogy legyen valamilyen eszköz a kezében az IBF-nek, hogyha oda megy mondjuk a CEO-hoz, hogy ilyen szép magyarosan fogalmazzak, amivel meg tudja ugye győzni, hogy nem az, hogy a tavalyi keret kéne, hanem mondjuk 20% emelés kéne a keretben, mert nem tudom én, olyan fenyegetettségek terjedtek el az utóbbi évben, ami miatt szükséges egy újabb szoftver, vagy tudom én, egy pro licensz valamiből, amiben rég volt egy sima. És ez tök nehéz kiberbiztonságban, ugyanis egy esetben nem nehéz, akkor, hogyha történt valamilyen kiberbiztonsági incidens, amitől nagyon megszívta a cég, vagy legalább eléggé, ami érezhető mondjuk a számokon. Igen, ez a reaktív védekezés. Ez a reaktív védekezés, ami, mint tudjuk, bár szükséges, de messze nem a legjobb hozzáállás. Mindent visz. Igen, akkor megyünk el téli gumit átrakatni, amikor már megcsúsztunk a nyári valóban. Tökéletes példa, vagy egy tökéletes párhuzam. De erre mondom, hogy ez kulturális kérdés. Tehát őszintén szólva most már nem tudom, 30 plusz éve vállalkozói szféra is működik Magyarországon, nem csak állami cégek. Tehát el kéne jutni talán oda, hogy kiválasszam, hogy én olyan céggel akarok dolgozni, aki nem viszi olajcserére az autót, 6 füstöljön, majd megáll, de legalább addig se kellett rá fizetni, vagy olyan céggel akarok dolgozni, aki mindent pontosan megcsinál, és ezért kiszámítható a működése. Az a nehéz ebben, és a beszállítói minősítésről is beszélünk, mert a beszállítói értékláncok ugye sérülnek. De ebben a beszállítói minősítésnél, például a NIS2-ben és az ISO 27000-ben megvan az opció, hogy én ezt tudjam nyomon követni úgy, hogy ne legyen bántó az a beszállítók számára. De ugyanakkor nem tudok mit kezdeni olyan, mondjuk ezt, hogy a kültéri WC építő Kft. Királyával, akinek van egy darab Gmail-es hozzáférése, viszont 18-an használják ugyanazt a Gmail címet, és a PS3-ra rákötött nason van a cégnek úgymond a mentése, de hogy ha lehet, akkor ő aztán egy fillért nem fizet semmilyen informatikai eszközért, de még hogy hívják, a domén tárhelyet is, hogyha lehet, akkor inkább behozza a nasra, hiszen azon van olyan applikáció, amit kvázi ingyen tud használni. És ezt a kultúrát, tehát ezt a digitális kultúrát, amit a Laci mond, én ezzel nagyon maximálisan egyet tudok érteni. Sőt, én minden adásban, minden alkalommal megragadom a lehetőséget, hogy nagyobb cégeknél ugyanez a HR, nálam ez a leggyengébb láncszem. Hiszen a HR-től kérünk olyan IT-biztonsági beállításokat, mint például jogosultsági beállítások a munkaköri leírás alapján. Jogosultsági mátrix, ugye? Tehát, hogy a HR-eseket is képzitek? Nekem ez a kérdésem még így. De jó kérdés. És talán volt már HR-es kolléga valamelyik cégtől a képzéseinken. Egy külön díjat neki. De tehát nyilván bizonyos fajta biztonsági kultúra elvárható tőlük, ugyanakkor nem, ugye ők nem abban jók. Nem az ő felelősségük az, hogy de miben jók? Mondjuk, hát ha minden igaz, akkor a HR-ben. De értem, de hogy a HR-nek a felvételi processze az úgy indul, hogy bekerül egy adatérzékeny dolog, tehát a GDPR. Nyilván, igen. Igaz? Hogyha ez bekerült, akkor neki tudnia kell, hogy melyik időpillanatban, melyik nevet, milyen azonosítással hogyan kezdi el tárolni a HR rendszerben,
amiből utána kiad egy ajánlatot, amiből kötődik egy szerződés, aminek az adatait szintén letárolom. Ennek a munkaszerződésnek van egy munkaköri leírás része, amiben van az, hogy mit csinál a kedves kollega, és mihez fér hozzá. Tehát ennél a résznél érzem az anomáliát, hogy ez a mondat adja meg az IT-nak az inputot, hogy milyen típusú beállításokat végezzen a rendszerben. Ebben nem jó a HR. Ugye? Azt gondolom, hogy ebben nem jó a HR. A munkaköri leírásban, meg a hozzátartozó kiegészítésekben. Akkor nem jó. Tehát akkor itt ezt csak kéne fejlesztenünk. A másik, de kérdezem, tehát hogy én ezt most abszolút nem kötekedve kérdezem, meg bárki azt mondja, hogy nem értek a HR-hez, humán erőforrás szervezetfejlesztés papíron van, tehát tudom, miről beszélek. Én nem értek hozzá. De most játsszuk le, én leszek a HR-es. És miután ez megvan... Biztos, utána, hogy élőadásban akarjátok? Mindenféleképpen. Legyenek tanúk. hogy miután ezt odaadtuk az informatikának, az informatika csinálja a dolgot. Látjuk, hogy itt már bejött egy másik a fejlesztés, Laci digitális kultúrája. Elméletben a szervezetfejlesztés szintén a HR-hez tartozik. Tehát a Digital Tech Edithez tartozó képzési programokat a HR-nek kéne tőletek megrendelnie. De hát a HR csak akkor tud megrendelni bármit, ha látta azt a képzést. Igen, Nálatok sok jó HR-esnél láttam ezt a gyakorlatot, hogy ő bizony a legtöbb, a fontosnak tartott képzésekre előtt elmegy maga, Így. vagy hát a csapatból valaki, és csak utána adja a szakterületnek oda. Ezért is mondtam, tehát a HR-esek védelmében is fel tudok hozni valamit, hogy a jó HR-esek elmennek erre a képzésre. Miután ez a képzés megvan, ők is értik, hogy működik az informatika, és ergo az informatikai beszerzésekhez tartozó és biztonságot érintő változásokban nekik együtt kéne menniük. Igaz? Mert hogy az informatikai biztonsághoz tartozó változásoknál oktatási programok jönnek. Képzések. Tehát egy phishing e-mail IT tudatosság képzését szintén a HR-nek kéne megrendelnie. Azt gondolom. Egyetértetek-e vele? Illetve amikor a kilépési processzel indul, akkor a HR-hez fognak először menni, és a jogosultságok visszavonását is a HR-nek kéne megcsinálni. Na, ez egy nagyon fájdalmas pont, ezt mindig szoktam mondani a hallgatóimnak is, hogy az onboarding meg az offboarding, tehát az a beléptetés, kiléptetés a cégeknél IT-biztonság, vagy egész egyszerűen IT szempontból is normálisan működjön, az egy horror dolgok tudnak történni. Ugye van egy olyan, akartam mondani egyébként még a kockázatarányos védekezésre is, hogyha az ember érti a támadókat, akkor ez egy no-brainer lesz, tehát csak úgy lehet hozzáállni, hogy kockázatarányos, mert a támadó is úgy áll hozzá. Legalábbis az olyan támadó, akkor tényleg pénzért ezzel foglalkozik. Az is ugye várható értékben áll hozzá a támadásokhoz. És ezért például ugye van olyan támadó, akit úgy hívunk, hogy bajba leszek, hogy fordítson le. Tehát például mondjuk egy kirúgott alkalmazott. Bosszúállós. Igen. Igen, ez ugye ez a disgruntled employee nevű támadó modell. És ugye sok esetben ő vagy egy olyan belsős ember, aki még ott dolgozik egy cégnél, és ezért nyilván sokkal jobb rálátása van a rendszerekre, van jogosultsága bizonyos dolgokhoz, még ha nem is adminisztrátor, de mondjuk lehet, hogy valami fajta magasabb szintű hozzáférése van mondjuk egy céges modulhoz, és neki megvan a motivációja arra, hogy ártson a cégnek. Ezáltal például segített belső emberként mondjuk egy külső támadót. Na most, hogyha ezt az embert már kirúgták, de nem sikerült visszavonni teljesen a jogait, például mondjuk a levelezéshez hozzáfér, vagy még hozzáfér valamilyen belső webes felülethez, internethez, bármihez, akkor ez egy hatalmas rés a pajzson, és ez valójában nem egy, ez igazából egy szervezeti probléma. Tehát nyilván azokat a folyamatokat, amik egy cégben vannak, és tudom, hogy egy csomó embernek ez ilyen valószínűleg a legunalmasabb része ennek a beszélgetésnek, hogy hogy a szervezetben a folyamatokat... Mi az a szervezet, és mi az a folyamat? De hát ennek össze kell, hogy legyen integrálva a kiberbiztonsági kultúrával, amúgy, tehát ezek silókban nem működnek ezek a dolgok. Ezek mind össze kell, hogy legyenek integrálva, a business folyamatok, az IT folyamatok, és azon belül a kiberbiztonsági folyamatok, ez máshogy nem működik. Az élet minden területén ez így van. Nem egy
spanyol viasz az, hogy ennek így kell működnie, ez egész egyszerűen így van az élet minden területén. Ezt a szervezetet és az organocsártot vezérli a HR az üzlettel közösen. Laci? Megígértem magamnak, hogy ráülök a számra, de annyit hadd tegyek már hozzá, tehát hogy a szervezet meg a folyamat az nem egy elérhetetlen magasságban lévő filozófiai értekezés tárgya. A szervezet és a folyamat is tök gyakorlati mértékegység annak, hogy valaki eljutott-e a próbálkozóból a vállalkozóvá, ahogy te szoktad mondani, igen, hogy ha valaki ismételt sikerekre vágyik, most akkor nagyon leegyszerűsítve, akkor épít szervezetet folyamatokkal. Ha ismételt sikerekre vágyik. Na viszont álljunk meg egy pillanatra, mert nagyon sokat szakmáztunk, ráadásul voltak kemény feszülések is benne, úgyhogy most lazítunk, és megkérdezzük a személyes kérdéseinket. A hagyományokhoz híven, hát ma, amikor ezt az adást rögzítjük, véletlenül pont a földnapja van. Nem tudom, hogy kinézte meg reggel ezeket a vicces naptárakat, tehát magánemberként foglak benneteket faggatni, hogy szoktatok-e foglalkozni ilyen apróságokkal, hogy klímaváltozás, vagy természetvédelem, hogyan hat ez a családjainkra, és mit lehet tenni szerintetek így magánemberként, most nem a szervezetek és a folyamatok szintjén. Én vagyok a célzott. Te vagy a célzott. De a hárman hozzátehetünk, de mondjuk nem árt, ha te kezded. Hát nekem egészen kiskorom óta az ilyen természetvédelem, környezetvédelem az így fontos része a mindennapoknak. Az édesapám ilyen területen dolgozott, természetvédelmi hivatal, környezetvédelmi minisztérium, ilyesmi helyeken. És mindig vitt magával kirándulni mindenféle olyan helyre is, amikor a természetvédelemnél dolgozott, ahogy normál halandó annyira nem mehetett be feltétlenül Magyarországon. Olyan barlangokba, ahova csak vezetéssel lehetett menni, stb. És ez így kialakult, hogy hát ez nekem fontos, tehát ez nem kérdés. Akkor nem véletlen, hogy te jöttél a földnapján a stúdióba. Kicsit véletlen, de jól sült el. Ugyanakkor a mindennapokban azért, hogyha az ember jobban belegondol, akkor elég sok olyan mini döntési szituáció van, amiben nem feltétlenül az alapján dönt, hogy mondjuk mi lenne jó a természetnek. Nyilván az ember önző valamennyire, ami természetes, meg nem maradna életben. De például az, hogy most tényleg elmegyek-e a papírkukáig, hogy oda dobjam a papírt, vagy tényleg külön gyűjtöm-e a műanyagot, stb. Ezek olyan dolgok, ami hát ráfordítást igényel. Ha véletlenül nem a megfelelő helyre dobnám ki, akkor vagy az óvodás, vagy az iskolás gyermekem azonnal rájut a kezemre, úgyhogy ez nálunk nem probléma. Sőt, mindig elzárják a vizet, miközben szappanozzák a kezüket, amitől én kicsit néha hülyét kapok, de nekik úgy látszik az óvodában, meg az iskolában is megfelelő inputot kaptak arra, hogy ez így működik. Hát neked szerencséd van, nálunk valahogy ez a köznevelési intézményekből nem jött, például a vízhasználat, úgyhogy azt én, mint édesapa kell a sarkamra álljak, és rendszeresen kordában tartani, hogy a gyerekek ne folyassák órákig magukra a vizet. Egyébként a bőrünknek se jó, teszem hozzá. De abban maximálisan egyetértek, hogy ez apró döntések sorozata, így a személyes életemben legalábbis, tehát hogy most megvegyek-e még valamit, vagy ne vegyek meg. Meddig használok egy ruhadarabot. Néha én szégyellem magam a végén, hogy mert tényleg olyan állapotban dobom ki, ahol már lehet, hogy túlhasználtam, mert nem tisztelem meg a másik embert azzal, hogy kellően nem szakadt ruhákba járok, de hogy próbálok mindent maximális ideig használni. Ezt megfigyeltem magamon, és inkább nem zavar az, hogy picit már kopott, na bum, de legalább nem vettem egy újat, és akkor még pedig én se hiszem el, amit írnak, de állítólag 8000 liter víz például egy farmernek az előállítása, nem tudom, hogy jött ki, és hihetetlen szám, de minden esetre ezzel nagyon tudatosan próbálok figyelni, hogy minden maximálisan újra használjak, meg a maximális élettartamáig használjam. Most például ugye a számítástechnikát az kicsit kapcsolódik hozzá, hogy mondjuk, ha már merül az akkumulátor túl gyorsan egy telefonba, akkor legtöbben új telefont vesznek. Én elmegyek és beszereltetem az új akkumulátort a régi telefonba, hogy még 2-3 évig működjön. Én kicseréltem magamnak. Hát igen, ez már ragasztott, én nem mertem hozzányúlni, hozzáteszem, hogy lehet, hogy nem jártam volna rosszabbul, mert így meg az NFC antennát elfelejtették visszadugni, úgyhogy vissza kellett mennem a szervizbe, és még egy napig nélkülözni ezt a telefont, mire valóban hibátlanul sikerült a folyamat. De a lényeg az, hogy tényleg én ezzel próbálok hozzátenni.
nagyon hasonlít az én gondolkozásom a Laciéra. Én ugye vitorlázom, tehát az abszolút természetközeli, tehát hogy aki már volt úgy Kékszalagon, hogy éppen szélcsend volt, és éppen egész nap 40 fok, az pontosan tudja, hogy az a betárolt vízmennyiség sem elég. Ezért aztán a hozzátartozó víz az kincs. Ugyanígy vagyok a ruhadarabokkal, tehát hogy én elhiszem, hogy minden héten valakinek kényszere van arra, hogy a világ minden cipőjét, ruhadarabját megvegye, és hogy különböző autókat cseréljen, mint más az alsó nadrágát, de én azt gondolom, hogy néha az egyszerűbb élet az egy sokkal kényelmesebb és kiszámíthatóbb verzió, és hát hogy fogalmaztad meg, hogy megtisztelem-e a másikat azzal, hogy fölöltözöm? Laci, én föl vagyok öltözve olyan ruhába, amit föl tudok magamra venni. Mert hogy azt gondolom, hogy az a farmer az még kiszolgálja azt, hogy én tudok veletek itten találkozni. És hogyha az a lényeg, hogy nézek ki, hát nem leszek influencer, meg celeb. Az biztos. Vagy nem ettől. Vagy nem ettől. Ez ma is átalakul. Igen. Kezdem rosszul érezni magam, hogy én bejöttem. Ne. Én is abban vagyok. Ez az egy van. Mindig cserében, mindig fordítva szokott. A Laci szokott általában zakó ing, én meg ilyen póló. Ma mind a ketten ingben jöttetek, és én hát kis pólónkba jöttem, a kis Digit podcastos kis pólónkba. Jól van, mert múltkor én is a Digit eset vettem föl. Ha már Digit, ugye a Digitál Techedik, meg Digit Podcast, ez szerintem így messziről látszik, és hogy összeillik ez a dolog. És megnézegettem, hogy milyen képzések vannak kint most aktuálisan a honlapotokon, mert hogy leginkább a honlapon kommunikáljátok egyébként ezeket. És az egyiknek a címe az volt, nem biztos, hogy a Crisis Lab képzése, bocsánat, azt nem néztem, de hogy top 10 aktuális webes sérülékenység típusok. Szerintem ez marha érdekes, mert hogy pont a biztonság tudatosságban azért az nem mellékes, meg nem egy elhanyagolható szempont, hogy olyan kockázatokat hallok-e, vagy tudok-e, meg tudok-e, amik elég hihető, hogy nálam is kockázatok. Mert hogy sokan, egy KKV vezetőnél sokszor látom ezt, hogy azt mondja, hogy hát nekem nincsenek olyan bonyolult rendszereim, mint egy banknak, tehát hogy nálam ezek a kockázatok nem. Igen ám, és tökre megértem, valószínűleg nem jutott el info hozzá olyan kockázatról, ami nála is. Szóval, hogy tudnánk erről beszélgetni egy kicsit, hogy milyen széles lehet azoknak a cégeknek a köre, akikre ez a top 10 webes sérülékenység mondjuk érvényes, meg hogy mik lehetnek ezek? Persze, tehát akinek van, tehát amelyik cégnek van weboldala, az már nyert, mert akkor vonatkozik rá. Hogyha használnak bármilyen webalapú belső rendszert, akkor ugyanúgy érvényes rá, tehát praktikusan... Ami ma már az e-mail is teszem hozzá nagyon sok esetben webmail is, így van. Természetesen, tehát ez valószínűleg a legtöbb cégre vonatkoznak ezek a sérülékenységek, hogyha bármilyen olyan webes erőforrást használ, amit mondjuk egy jelszó, username, password páros véd, esetleg ennél több, akkor nyilván azonnal érvényesek rájuk is ezek a sérülékenységek. Nagyon érdekes dolgok jönnek elő. Nyilván ugye benne van a nevében, hogy top 10 webes sérülékenység, tehát ez nem fedi le a teljes spektrumot, de azért eléggé olyan általánosan megfogalmazott, számozott elemek vannak ebbe, ami mégis nagyon sok mindent lefed. Mondjuk például nem megfelelő kriptográfia használata, az mondjuk nem tudom, talán a 2-es, 3-as, 4-es helyen van ezen a top listán, hogy ez időnként frissül, mert ahogy a trendek változnak, ugye a legnépszerűbb sérülékenységek is változnak. A legnépszerűbb, ez talán nem egy jó jelző rá, de szóval a leggyakoribb, igen. Például, most mondok egy példát, hogyha valaki mondjuk egy standard kriptográfiai megoldást használ, de mondjuk nem arra a problémára, amire kitalálták, akkor például nagyon csúnyán bele lehet esni olyanba, hogy nem megfelelően védjük a rendszerünket, vagy mondjuk nem megfelelő módon tárol mondjuk egy jelszót, ugye ez is egy ilyen tipikus dolog, hogy nem tudom, hash-elve tárolja, de olyan hash függvénnyel, amit már feltörtek korábban. Várj. Igen, tehát hogy amikor így elkezdtünk belemenni abba, hogy egyébként mi az, hogy hash. Tehát, igen, hogy itt már el kéne azt is mondani, de hogy akkor egy picit összefoglalva a hallgatóknak. Persze. Tehát, hogy most arról beszélünk, hogy egy jelszót hol tárolunk fizikailag, és abban milyen típusú jelszó policy, tehát milyen típusú jelszó szabályok vannak, tehát nyilván az admin
egy Klasszikus, jegyzettömbben eltárolva, az nem annyira biztonságos. Jó, tehát most erről beszélünk, csak ennek van egy tudományos része. Igen, hol és hogyan tároljuk, tehát ez sem mindegy. Valószínűleg mindenki hallott például olyanról, hogy SQL injection, mint az állatorvosi lova a webes sérülékenységeknek, ugye, hogyha nem megfelelően kezeljük a felhasználóktól bejövő inputokat, tehát például, hogyha mondjuk... Segítek fordítani. Igen. Ha a kedves ügyvezető WordPress weboldalt használ, és azon van egy kitöltendő űrlapmező, Pontosan. Mondjuk a kapcsolat. mondjuk a kapcsolat részen, Igen. ahogy küldjél nekünk levelet, akkor általában azon keresztül is be lehet jutni sok helyre. Igen, mert hogy az SQL az a Structured Query Language, ha jól Igen, emlékszem. ez a hozzá igen. tartozó adatbázis lekérdezés. Bármilyen adatbázisa van egy cégnek, ami nem tudom, egy táblázata a laptopon, hanem mondjuk egy WordPress oldal mögött az adatbázis. Az Excel táblázat az is az. Írunk is, meg olvasunk is ki belőle, és mind a két esetben megszólítjuk ezt az adatbázist valamilyen üzenettel. És ebben az üzenetben lehetnek káros elemek. Igen. Ügyesen megformálva például ki lehet nyerni az adatbázis teljes tartalmát, ha erre nincs megfelelő védekezés. És akkor itt jön a kockázat. Mi van akkor, hogyha minden adat, ami az adatbázisban van, az valaki külső szereplő kezébe jut? De emlékeztek, vagy hát nem tudom, a hallgatók biztos emlékeznek arra a példára, amikor én elmesélem mindig, hogy egy tulajdonosi board ülésen bevittem egy pendrive-ot, és megkérdeztem, hogy mibe kerül a pendrive. És mindenki egyöntetően azt mondta, hogy 3500 forint. És mondtam, hogy ez a teljes cég árazó Excel-e van rajta. És egyből egy más típusú árkategóriába esett ugyanaz a pendrive, ami a kezemben volt, de senki nem tette fel azt a kérdést, hogy másoltam föl a pendrive-ra. Tehát ez az érdekes a kockázattal arányosban, hogy mi mindentől megvédjük, meg nem feltételezzük, de egyébként azon a pendrive-on az Excel volt egy gépről. Uh-huh. És jó, ez most nem a webes hallgató kedvéért mondom, tudom, hogy te tudod, de hogy van fizikai biztonsági rész is. A webesben még, bocs, hogy visszatérünk egy picit, de szerintem ott még volt, amit akartál mondani. Van egy olyan népszerű kategória, hogy nem... Mondjuk gyakran előforduló. Igen, bocsánat, igen. Én szeretem ezeket. Csak a vicc kedvéért. Jó volt. Élünk, de igen, tehát annyira nem népszerű valószínűleg. Népszerű, hát te nem vagy népszerű vele, de... Tehát mondjuk, hogyha amit itt talán a hallgatóknak könnyű elképzelni, az a mondjuk nem megfelelő hozzáféréskezelés, ugye access control. Tehát például mondjuk van egy olyan része a belső webes rendszernek, ami csak megfelelő jelszóval elérhető védett dolog, viszont hogyha mondjuk az egyszeri felhasználó egy kicsit okosabb, és rájön valahogy, hogy mi az URL, amit be kell írni ahhoz, hogy direktbe elérje azt az objektumot, vagy azt az oldalt, ahol mondjuk egy olyan eszközt lehet használni, amit nem bárki használ. Tegyük föl, csak a HR-esek használhatják, hogy visszatérjünk. Így, ez jó példa lesz. De ő tudja, hogy néz ki az URL, tehát be tudja gépelni. A bérszámfejtéshez az URL. Igen, tehát hogy mondjuk valami ilyen végződése van az URL-nek, és ezt valahonnan tudja, mondjuk megnézte egy képernyőről a HR-es kollégánál, vagy a bérszámfejtő kollégánál. Vagy megkapta egy e-mailben óvatlanul. Vagy megkapta, és ha azt beírja direktbe, akkor a jelszóval történő azonosítás az nem ugrik fel, mert nem jól van, ugye ez az egész implementálva, vagy konfigurálva a rendszer, akkor ez egy hihetetlen nagy rés a pajzson megint csak. Tehát ezekre rengeteg ilyen példa van, akár meg nem nevezett ország kormányzati rendszerében, vagy ilyen önkormányzati szoftverekben ez előfordult. Legalábbis anekdótaszerűen ezt szoktuk mesélgetni. Sem megerősíteni, sem cáfolni, nem tudjuk ezeket a történéseket. Tehát ez is egy példa a nem megfelelő hozzáféréskezelésre, de nyilván ezek a különböző hálózati eszközöknek a default admin, vagy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vagy stb. Jelszavaihez, hogyha nem nyúlunk hozzá, akkor hogyha egy támadó bejut a rendszerbe, akkor ezeket, van egy lista az összes ilyen default beállításról, és akkor a támadó az nyilván ismeri ezt a listát, hogyha ezt nem állítottuk át, és már bejut a rendszerbe, akkor ezzel tovább tud jutni. Tehát ez egy pillanat alatt meg tudja állítani a céget, mert egyszerűen átállítja ezt a jelszót, és egyik eszköz se fér hozzá. Egy kiegészítést engedjetek meg, hogy ebbe az eszközökbe tartoznak a külső hőmérők is, jó? Tehát az IoT eszközök külső hőmérőjét, ugye nem megerősíthető, hogy melyik cégnél, de hogy mondjuk azt, hogy nagy cég,
annál csak egy hőmérőt szereltek föl, de domain adminnal tudod belépni a teljes rendszeren keresztül a támadó. Ahogy egy 10 alkalommal ezelőtt kb. A webkamerákról így beszélgettünk ugyanígy, azt hiszem az IT.hu-nak a beszélgetésében. De most, tehát, hogy tegyük fel, hogy ezekkel a példákkal azért legalább néhány hallgatót meggyőztünk róla, hogy nála is van webes sérülékenység a cégben. És akkor azt mondja, hogy jó, hát ha már itt vannak ezek a díjmentes képzések a Digitáltech Edik kapcsán, akkor nézzük meg őket. Fölmegy a honlapra, és megtalálod mondjuk 14 képzést az aktuális következő, nem tudom, másfél hónapra. Azért ez egy elég széles tárháza a lehetőségeknek. A 14-ből ő hogy fog választani? És akkor ide kapcsolódik az a kérdésem is, hogy a képzés mellett még miben tudnak hozzátok fordulni. Tehát mondjuk ma még nem használtuk azt a szót, hogy audit, de már nagyon vártam ezt a percet az elmúlt 40 percben, hogy akkor ezt elmondjuk. Tehát, hogy van egy olyan lépés a kiberbiztonsági kockázatkezelési folyamatban, hogy auditáljuk magunkat, vagy inkább azt mondom, hogy megkérünk valakit, hogy nézzen rá ezekre a lehetséges kockázatokra, hogy mi lehet nálunk, miből lehet probléma nálunk, és akkor ezt hívjuk mondjuk nagyon leegyszerűsítve auditnak. Zoli erről egy külön adást meg tudna tölteni, simán, hívunk igen, auditnak, abszolút, de most ezt nem fogjuk neki megengedni. Az auditra való felkészülést, azt az egy szót engedjétek meg nekem, hogy annak az oktatás is ugyanúgy része. És akkor az a kérdés, hogy például ilyet csinál-e a Digitáltech Edik, illetve, hogy mondjuk abban nyújtotok-e valami segítséget, hogy egy adott cégnek az ő helyzetében most melyik képzéssel, vagy kinek melyik képzéssel kéne kezdeni? Természetesen igen, tehát a képzések kínálata, meg az, hogy kinek mit érdemes, az lehet, hogy elsőre nem triviális. Ehhez a megfelelő weboldalon adott elérhetőségeken nyilván válaszolunk az érdeklődőknek. A másik az, hogy nem csak oktatással, hanem mi az Edik ezt tanácsadásnak hívja, tanácsadással is rendelkezésre állunk a KKV-knak. Van egy külön dedikált munkacsomag, ami tanácsadással foglalkozik, és meg is találtak már minket cégek, és egyre többen találnak meg minket. Ugye ez megint egy ingyenes tanácsadási procedúra, ahol megpróbáljuk megválaszolni a kiberbiztonsággal kapcsolatos kérdéseiket, kialakítani valamilyen processzt, ami még nem létezik, stb. És tovább tudjuk irányítani a cégeket, hogyha ez valami nagyobb lélegzetű dolog, például auditra való felkészülés, tovább tudjuk irányítani a cégeket olyan partnerek felé, akik mondjuk abban specializálódnak, hogy auditra készítenek föl. Esetleg kimegyünk a telephelyükre, megbeszéljük azt, hogy milyen változtatások szükségesek a kiberbiztonsági hozzáállásukba, vagy folyamataikba, vagy ha nem léteznek ilyen folyamatok, ami valószínűleg gyakoribb, főleg a kis cégek esetén, akkor segítünk elindulni abban, hogy kell ilyeneket definiálni. Hadd kanyarodjunk el egy olyan irányba, amiben nem szoktunk, de most nagyon jó alkalom van rá. Ugye rengeteget ekézzük, meg taglaljuk, meg elemezzük a helyzetet a KKV vezetők, meg cégtulajdonosok körében. Hasonlóképpen rengeteget elemezzük ezen belül a HR folyamatok és a HR felelősségi körök kérdésén. A tanácsadókról kevesebbet beszélgetünk. Volt már rá példa, én emlékszem ilyen adásra, pont a Szamosközi Péter volt a vendégünk, amikor ebbe belementünk, de azért ma is belemennék, mert hogy kihasználnám azt, hogy dr. Bicók Gergely egyrészt oktat egyetemen, másrészt tanácsad a Digitáltech Edikbe, képzéseket is tart benne, tehát hogy elég sok helyen kapcsolódsz, én úgy érzem a magyar IT biztonsági szakmához, hogy látod te a tanácsadók világát. Tehát ha én mondjuk most cégvezető vagyok, belekerülök ebbe a körbe, ebbe a Digitáltech Edik képzésein részt veszek, meg elkezdek beszélgetni, és tovább irányítanak engem. Mekkora esélyem van nekem cégvezetőként egy jó tanácsadóhoz jutni? Vannak hazai, mert ugye azért lássuk be, nagyon sok cégvezető nem beszél angolul, tehát most itt erősen a magyar nyelven elérhető kiberbiztonsági audit és tanácsadási körre szeretnék rámenni, tehát hogy mekkora esélyem van valóban értéket kapni ezen a piacon, illetve mondjuk ti a BM-én foglalkoztok-e kifejezetten azzal, hogy kiberbiztonsági tanácsadókat tudjatok adni a piacnak? Ez egy összetett kérdés. Tudom, de háromszorosan is összetett most már kérdés. 40 perc alatt rájöttem, hogy ezt föl lehet neked tenni. Köszönöm szépen a bizalmat.
Igen, tehát mi, mint megpróbálok fordítva válaszolni a kérdésem, arra még emlékszem, hogy volt a végén. Mi, mint BME, ugye alapvetően nem vagyunk arra felszerelve, hogy konkrétan mi vegyünk végig mondjuk egy auditra felkészülést, vagy akár egy auditot, tehát nem illik a mi profilunkba, viszont kapcsolatban állunk olyan cégekkel, akik értéket adnak a vállalatvezetőknek a pénzért. Tehát nyilván olyan cégeket ajánlunk itt, akik az adott alproblémában járatosak. Tehát, hogyha valakinek mondjuk valamilyen rendszerbiztonsági kérdése van, tehát nem csak mondjuk simán auditra akar felkészülni, hanem konkrét kérdése van biztonsági szempontból, amihez nála nincs meg a tudás, akkor tovább tudjuk irányítani olyan céghez, aki ehhez valóban ért. Honnan tudjuk, hogy valóban ért hozzá, mondjuk például mi képeztük őket. Tehát, hogy nyilván van egy ilyen kapcsolati hálója erre utaltam. A labornak, és nyilván vannak olyan auditáló vagy auditra felkészülő cégek is, akik már régebb óta jelen vannak a magyar piacon, és tudjuk, hogy jól dolgoznak. Tehát ilyen szempontból az EDIC-nek lehet egy ilyen, hogy mondják ezt szép magyarul, matchmaker? Network. Kapcsolatteremtő. Igen, tehát hogy egy ilyen tud proxiként viselkedni. Kicsit minőségbiztosító is ebből a szempontból, nyilván nem vállaltuk rá garanciát, de azért mégiscsak egy kicsit ilyen előszűrő mód ez. Most lehet, hogy a projektvezetőm ezért csúnyán fog ránézni, hogy ezt hallja, hogy mi vállaljuk azt, hogy minőségbiztosító. Levegyem azért a terhet, ugye, hogy 20 éves az OD&IT, aki kiberbiztonsággal foglalkozik, és felkészítésekkel. Tehát, hogy és az egyik tulajdonosa itt az egyik tulajdonosa itt, és a másik pedig dolgozik. Amíg ön beszélget, amíg én beszélgetek, a cégtársa dolgozik. Igen, de legalább egy másik cégtársal itt ülök és beszélgetek, tehát felmentésem van. Ilyenkor felmentésem van. Oké, tehát hogy nagyon-nagyon fontos az, most egy kicsit, hogyha megengeditek, akkor kiegészítem ezt a dolgot. Tehát ugye 20 éve vagyunk mi is a piacon. Itt ebben nem a 20 év a lényeg, hanem az a tapasztalat, amin végigmentünk, és azok a projektek, ahol láttuk azt, hogy mi az, amikor kényszerből kell megcsinálnunk valamit a checklistáért, meg az, amikor valóban valaki szeretne hosszú távon fent maradni, és külföldi projektekben részt venni. 3 perc. Ezt 3 perc alatt el tudom dönteni egy új beszélgetésben. Így. És ez az a fontos, hogy az, amikor mi elvállalunk például, most egy picit a tanácsadó szerepéből szeretném ezt megközelíteni, hogy IT és kiberbiztonság. Mennyire fontos az az edukációs tevékenység, amit ti végeztek, mert aki nálatok járt, és utána keres meg bennünket, ő már nem azon kezd el velünk szórakozni, és nem szórakozás szó szerinti értelmében gondolom, hanem hogy a mentális részében, amikor kifogytak mellőle már az emberek, akik azt mondják neki, hogy és keres egy új versenytársat. Tehát a saját maga az ügyvezető mellé keres egy játszópajtást, és kiberbiztonság címszóval megmutatja, hogy ő a Jani. Ugye? És ez egy elképesztően fontos dolog, amit szeretnék mondani, hogy a Digital Tech Edit képzéseiből megérkező cégek fel vannak készülve arra, hogy nem játszani jönnek. Ergo a nem játékból egy valódi értéket képviselő kiberbiztonsági felkészítést van lehetőségünk megcsinálni, ami azért jó, mert nem nekünk kell győzködni arról, hogy neked ez kell, hanem ő már úgy jön hozzánk, hogy neki ez kell, és abból a palettából, amit nyújtunk, ő fogja érteni, mi az, hogy kockázati mátrix, és miért fogunk megcsinálni egy gap elemzést, ugye, kockázati elemzést, és miért kell neki egy olyan IT-biztonsági felelős személy, aki egyébként tud neki segíteni a cégen belül is az incidenseknek a keresésében. Mert hiába van jó IT-biztonsági rendszered, hiába van jó IT-biztonsági üzemeltető gárdád, ha a végén, amit kapsz információkat, nem tudod a vezetőségnek visszafordítani abba, hogy fejlessze az IT-biztonságot. Ez a kis kiegészítés, és itt szerettem volna itt összekötni, hogy a tanácsadó akkor tud jól működni, hogyha van felkészítés, és ez a kettő kölcsönös, mert akkor fognak menni felkészítésre, hogyha van jól elvégzett projekt. És hogy kapcsolódjak ehhez, hogyha valaki elvégzi mondjuk a néhány hozzáillő tanfolyamot itt a kiberbiztonsággal kapcsolatban az EDIC-ben, akkor valószínűleg fog tudni kérdezni, méghozzá olyat fog kérdezni, aminek van értelme. És ez egy nagyon fontos tudás vagy skill, mert
hogyha az ember csak úgy megy oda mondjuk hozzátok, hogy akkor szeretném végigpipálni a NIS2-t, vagy valami, akkor annak annyi hozzáadott értéke nem lesz, mint amennyi lehetne. Valószínűleg ugyanakkor a munkával, különben nektek ugyanakkor a munkával. Nem vállaljuk el. Én azt szoktam mondani az ilyen típusú hozzánk jövő tisztelet tulajdonosoknak, hogy mi Bentley-t árulunk, és nincs Volvónk. El fogom vinni a Volvo kereskedésbe, és megmutatom, hogy szerintem ki az a legjobb Volvo kereskedő, akihez ezt be fogja vállalni, de mi már nem vállalunk ilyet. És ez egy nagyon fontos szemlélet, hogy egyébként nem is keresnek minket azok, akik így ebben a gondolatban, hogy hát akkor pipáljuk ki. Nem, mi a szakmai részét szeretnénk úgy képviselni, hogy az hihető és vállalható külföldön is. Azért feszegettem ezt a tanácsadói vonalat, hogy most akkor van-e és milyen tanácsadási piac, ha egy KKV-ba egy valós igény merül fel, és nem játszadozni szeretne, mert ugye már utaltam az Allianz Barométerre, hogy évek óta ez a top kockázat. Ugye az üzleti életben általában szeretném hozzátenni, nem az IT biztonságon belül legnagyobb kockázat, hanem az összüzleti kockázatban. Másrésztről meg egyre több ilyen elemzésben látszik, hogy exponenciálisan nő a támadásoknak a száma. Tehát, hogy minthogyha nem tudom, eddig csak néhány kis kétlövetűvel lődöztek volna a szakmában, mondjuk így, vagy így a kibertámadások világában, most meg 100 sörétes puskával lődöznek, tehát hogy sokkal könnyebb áldozatul esni, és ez még nem biztos, hogy tudatosult mindenkiben. Mostanában mondjuk tudatosul, és akkor hirtelen elméletileg akár exponenciálisan nőhet a tanácsadókra való igény is ebben a szektorban, bizonyos méret fölött majdnem biztos vagyok benne, hogy ez lesz. És hirtelen az lesz az előnyben, aki már időben lépett és megtalálta a maga tanácsadóját, mert az N+1 ilyen cég már nem fog tanácsadóra lelni szerintem, vagy csak valami olyanra, amire mondjuk nem biztos, hogy szüksége van. Úgyhogy én mindenkit arra biztatnék a hallgatóságba, hogy most gondolja át, hogy van-e rá szükség, vagy elengedi ezt a gyeplőt, mert hogyha úgy gondolja, hogy valóban szeretne foglalkozni ezzel, akkor nem sok ideje van megtalálni a hozzávaló szakembert szerintem. És akkor pörögjünk is tovább, mert lassan véget ér az erre szánt idő. Az EDIC ugye egy európai hálózat, European Digital Innovation Hub Network, tehát lassan 300 ilyen központ működik, mindenki a saját országában tevékenykedik természetesen, Magyarországon is van 5 ilyen különböző tematikában, és hogy hogyan működtök ti együtt, mit látsz, ha egyáltalán látsz értéket abban, hogy ez egy hálózat? Igen, hát a különböző edikek közül van 3 olyan az adattal kapcsolatos, a mesterséges intelligenciával, meg ugye a Digital Tech, amiben mondjuk a Budapesti Műszaki Egyetemnek, és azon belül is ugye a villamosmérnöki és informatikának van szerepe. És hát ezek ez önmagában egy nagyon szép eredmény szerintem, és gratulálni szeretnék hozzá. Köszönöm szépen. Az oktatásban részt veszünk egyébként a mesterséges intelligencia eddigben is. Van, vagy lesz, mert ez nemrég indult, lesz egy olyan kurzus, ami a gépi tanulás mesterséges intelligencia kiberbiztonsági kérdéseit feszegeti. Ugye ez például egy olyan terület, ami rendkívül népszerű akár a nemzetközi kutatásban, akár a cégeknél, ugye azzal, hogy a gépi tanulást bevetem védekezésre, mert bizonyos dolgokban jók, például mondjuk anomália detekcióban, az tök jó, viszont cserébe, hogyha nekem gépi tanuló modelljeim vannak a rendszeremben, az egy újabb támadási felületet is hoz, amit még azért annyira nem értenek a kutatók sem, hogy működik. Minden hónapban jön ki egy újabb cikk a legnevesebb amerikai, vagy európai, vagy kínai egyetemekről, ahol újabb és újabb támadásokat találnak, amik kifejezetten a gépi tanuló modelleket célozzák. Ez egy olyan terület, ezeknek a megvédés egy olyan terület, ami felemelkedőben van, és az egyik kollégám a Krízis Labon belül, Ács Gergely, ő foglalkozik ezekkel a témákkal, és oktatja is ezt. Egyébként ez a tárgy most megy először a BM-én. Az az izgalmas, hogy ez egy olyan válasz, ami egy másik fel nem tett kérdésemre a válasz, amire nem gondoltam, hogy jut idő, de most már jutott. Hogy ugye én innovációmenedzsmenttel foglalkozom, amikor éppen doktoranduszként tekintek magamra, és ez egy innováció, tehát ezen a téren, amivel ti amúgy foglalkoztok, és most eddig inkább a mainstream, vagy inkább a már tömegesen elérhető standardeket tárgyalgattuk, de hát azért van ennek egy ilyen
a görbének a végén található K+F egy innovációs területe. A mi edikünkön belül voltak például tananyagfejlesztési kollaborációk itt a kurzusokkal kapcsolatban, meg hát ugye nem csak a BM-et tart, mondjuk a Digitáltech eddig be kiberbiztonságot, Debreceni Egyetem, az ELTE is tart, tehát ebben az értelemben nem versenyhelyzetben vagyunk, hanem kollaborációban itt a projekten belül. Nagyon fontosnak tartom, mert ugye magában az egyetemen belüli együttműködés is elképesztően sok eredményt tud hozni. Tehát, hogyha most én hozom a másik két egyetememet, jó, a Miskolcit és a Tokaj-hegy alját, a Tokaj-hegy a gazdasági informatika. Nem tudok úgy tanítani gazdasági informatikát, hogy legalább valamiféle kiberbiztonsági dolgot nem mondjak el. Ugyanakkor a Miskolci Egyetemen, ahol meg én PhD-zom, ott pedig a földtudományokhoz tartozó mintavételi eszközök miatt van megint kiberbiztonság, mert hogyha egy fúrójukba leengedek egy szondát, és 10 centinként fog küldeni egy adatot, hogyha azt az adatot megmásítom, akkor probléma van. Ez az egyik. A másik, hogy precíziós mezőgazdaság, drón. Hát, hogyha egy szenzornak az érzékelését átállítom, és nem ugyanoda gondolom a tábla fölött, ahol permetezni kéne, de egyébként A, eltérítem a drónt, B, megváltoztatom az adatokat, C, hogyha én ezt egy permetszerrel teszem, akkor nem, hogy megvédem a növényemet attól, hogy kártevő, hanem én fogom kipusztítani. Egy dologra hagy menjek még rá, itt ahogy mondtad a precíziós mezőgazdaságot, te megmondtad, hogy Innováció, meg azt, hogy egyre több kiberbiztonsági incidens kerül napvilágra. Ugye ez nyilván egy kicsit ilyen több paraméteres dolog, mert egyrészt azért, mert jobbak a detektáló rendszereink, ugye amit nem detektálunk, az nem kerül napvilágra. Másrészt azért is, mert egyre inkább elterjedtek az olyan rendszerek, ahol van IT rész, ugye amúgy egy valós folyamatot vezérlő rendszere, például ugye földmérés mondok, de... Legyen ez a permetezés, tehát a legegyszerűbb verziót permetezés, megfogni. vagy akár egy gyár irányítása egyébként, ahol ugye van egy kiberrész, meg van egy fizikai rész, ezeket hívjuk kiberfizikai rendszereknek, és a rendszerek nagy része most már ilyen. Tudunk úgy a valós fizikai folyamatban változást előidézni, hogy a kiber részét megtámadjuk a rendszernek. Tehát például mondjuk befolyásoljuk azt, hogy nem tudom én mennyi káros anyagot bocsát ki egy gyár, azon keresztül, hogy mi megtámadjuk az irodai hálózaton keresztül a vezérlő részét a rendszernek, ugye az ipari vezérlő részt, nyilván természetesen akkor, hogyha nincs megfelelően megvédve. Itt a múltkori adásban pont a Fortinet OT Security-ről beszéltünk. Na, itt jön vissza az, hogy miért fontos az, hogy mi azokról beszéljünk, mert hogyha a vezérlést megtámadom, akkor egy betongyárat is tönkre fogok tudni tenni, mert a hozzátartozó mérési pontokhoz gyakorlatilag, hogy mennyi alapanyag menjen, tehát a recept alapján mi kerüljön be, azzal én tönkre tudok tenni egy komplett építkezést. És ez elképesztően fontos. Ugye itt tehát egyrészt hatalmas anyagi kár tud keletkezni, de az igazán nagy pain point az, hogy ugye itt emberi életben vagy egészségben akár mekkora skálán eshet kár. Ugye a klasszikus példa a kiberfizikai rendszerekben való betörésnek az a Stuxnet. Ugye ez, hát nem vagyok olyan jó évszámokban, de azt hiszem, hogy 2011 környékén derült ki ez a támadás, ugye, ahol meg nem nevezett szövetséges országok megtámadták Iránnak, tulajdonképpen az iráni atomprogramot akarták lelassítani, és ezért megtámadtak egy olyan urándúsító üzemet, ahol ugye alapanyagot gyártottak atombombához, ami egy ilyen kiberfizikai rendszer volt nyilván, tehát nyilván IT eszközökkel vezéreltek fizikai folyamatokat, magát az urándúsítást, amik ilyen nagyon gyorsan pörgő centrifugákban kerül dúsításra az urán, és egy olyan rosszindulatú kártékony programot fejlesztettek, ami direkt arra volt kitalálva, hogy tönkre tegye ezeket a centrifugákat, túl gyorsan pörgette őket, és ezzel tényleg 30%-kal, vagy 20%-kal, vagy 40%-kal visszaesett a dúsított urán előállításra, és ezért tényleg visszavetette az iráni atomprogramot. Ez egy olyan mérföldkő volt itt a kiberfizikai rendszerek biztonságban, meg egyébként a malvereknek a fejlődésében, ami meghatározó annak tekintetében, hogy az ember el tudja képzelni, hogyha ez nem egy
urándúsító üzem, hanem mondjuk egy atomerőmű, vagy mondjuk egy vegyi anyaggyár, akkor el lehet képzelni, hogy milyen incidensek történhetnek. Ezeknek volt olyan hatása, hogy a megfelelő az ipari irányítási rendszerekben, a járműveknél azóta sokkal nagyobb hangsúlyt fektetnek a kiberbiztonsági tényezőkre, egész egyszerűen azért, mert muszáj. Elképesztően összetetté vált, és ezek a gépi tanuló modellek, mikor a Laci megfogalmazta ezt, hogy nőtt a támadásoknak a száma, ezért nőtt a támadásoknak a száma, mert egyre több olyan modell van, ami már kifejezetten mintavétel alapján vesz különböző támadási paramétereket. Ugye régen, amikor úgy fogalmaztad meg, hogy megnézik a lehetőségeket. Ugye generációs különbség is van, tehát én nem feltétlenül a technikai rendszert fogom támadni kiberbiztonságban, lehet, hogy a személyt fogom támadni. Mert hogy a 70 éves cégvezető laptopját egyszerűbb ellopni az autóból, amint csak admin a felhasználó név és jelszó, és ezzel fogok bejutni az ő gépén keresztül a rendszerbe, vagy megnézem, hogy mikor megy ki a titkárnője úgy kávézni, hiszen ennek a kiváló tulajdonosnak biztos, hogy van egy titkárnője, aki biztos, hogy rendelkezik az összes hozzáféréssel, mert a Marika 1, mindenhol Marika 1 fogja végezni magát a rendszerekben az admin feladatot, és nekem azt az időt kell kihasználnom, amíg ő kávézik, de nem csukta be a gépét. Tehát én ezt szeretném mindenkinek még így kiegészíteni ebben a kiberbiztonságban, hogy az ember az mindig egy olyan potenciálisan veszélyes tényező lesz, amit nem lehet szondázni. Ezért fontos az oktatás. Ennyi fért bele a mai adásba. Köszönjük, Gergely, hogy nyitott voltál az Európai Digitális Innovációs Hubok, és ezen belül is a Digitaltech egyik kiberbiztonsági vonalának a bemutatására. Nagyon szívesen. Köszönjük szépen.